Olyan, mint a gyertyának. Tücsa, neked mi bajod van? Hogy itt akarok enni. Nem akarsz itt lenni. Nem unod még? Nem. Mondom mindjárt. Kicsit mókuskáznak. Jó van. Van még levegőd? Nézd, az mindig csilingyó oda beáll. Gigoló. Tücsa le első, gyere le! Gyere le! Jó van, ne tudja! Jó! Tücsa, ledobod, megvárlak. Yes.
magad. Engem ne. Ne löked az ütet. Nem lököm le. Szépen menjé. De hozzátok a vány. De hozzám né! Mert? Menj oda, csecsesézz még egy kicsit. Hagyjál. Köcsöcsé, vizettetté, jakotom a elejét. Kakiom. Kakit. Köcsöcsé, jakotom a mindenkit. Köcsöcsé, jakotom a picsámat. Köcsöcsé. Tüdös szépen beszélj, mert az okon néni megharagszik. Csak kiszakítod a kályhát. Milyen jó kis pofákat vág be. Tényleg. Tényleg. Fekszik, nyugszik, nem nyálodzik. Azaz. Fekszik, nyugszik, nem nyálodzik. Nem szabad. Szóval mi démon szállta meg? Baki, azt akarom mondanom, hogy egy éppen szerintem tetszetsé, uki-buki, tetszetsé, Na. Állja magát. Aha. Na kész.